Düşür. Ebben az 1-2-3-mal 1-2-3 nézelésünk. Sokrász meg helyükor kidobod vissza, kidobod. 1-2-3. Igen, ez egy kicsit. 1-2-3-4-5. Másképp. 1-2-3 mellé össze. Igen. A lapos megnél, és a kétszer vakánál 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Igen. 3-ot szöksz, 4-re kiütöd, 5-re vissza, 6-ra ki a másik. Figyeljetek ide! Hallod a zenét? Jaj! Ez a név! Egyet volt! 2 pós! 3-szor! Helyen! Gyorsan ezt is, nem úgy, mint ti lassan! Hátra mellé, elé, mellé, összeüt! Hátra mellé, elé, mellé, összeüt! Hátra mellé, elé, mellé, összeüt! Igen? Üsödve, azt is! Rugol! Havas! Nem úgy jön! Ez a gumi! Kacagják te! Ja. Úgy látod, elmegyek fogod. Még milyen menése van! Na, jó reggelig gondolod, milyenkor jönnek? Tegnap egész nap volt. Miután tegnap egész nap dög lesz az ágyban minden, Már de elkezdte a szívója. Nem kaptam talán a drágszínumot, volt ez a fájn barna, Hát nem a kaptam járni elviszik, én sehol. mit csináljak, hogy hát jó, hogy nem kaptam. Tegnap Propusz elvitte a tekilával a rányszínűt. Hát most elvittem ilyen? Csak azt vette. Nem, mert más kerestem már borét. Erős három Isten áldott kellemes ünnepeket. Fogadja a borítványt. Persze, hogy ne. Itt járunk. Ha melyiket akarjátok? Jártok már valamit még nem? Na, ezt tudták várták. Rak föl neki, most még nem gyere. Tényleg borítva Jenő! Ojoj! Ez a név! Egyet gól! 2 gól! 3 gól! Akció!
Egyet mód! Egyet mód! Kettőt mód! Háromszor! Fiúk! A tiszteletes úr meg ajándékozott 200 lájért! Köszönjétek meg! Még egyszer! Csak ki nem fizetett, ne csázod! Szívesen elvárjuk, elsőre tovább! Köszönöm szépen a meghívást, őrizzétek szépen ezt a hagyományt. Az idén jól jártunk, mert az első, akinek jártunk Boricát, Jóskának az a barátja, mi Tárópa, mi volt az? Ilyen Tarápán, majdnem Tárópa, 200 lehet adott. És ezt felvitte nekünk nagyon, mert gondoltok vissza, nem kaptunk 200 lehes ajándékot Bálból. És az idén volt egy 200-as az, egy Alberttól, egy Levitől. Ezek úgy voltak a 200 ajándék. Jó, de Levi nem volt itt egyik 200 lején. Milyen Levi volt aztán? Tajs. De ki? Víz és sárgának a fiú. Sárgán, úgy. 5145, igen? Igen. 5145 lej, osztva 19. Nekünk nem előre fel vagyok a motiv. Ne kurkáljuk. Tudod róla. Egyenlő 270 lej, 80 hányban? 70, 79. Sárt és sok.
78-ban. Igen, kaptok 270 lej, készpénzt kézbe. 70-ban. Kézbe! És ezelőtt, mikor boricáltunk, két első éves boricás, második éves boricás volt. Őt mondom, mint élő példa, nem fogadták a boricát. Ők, az ő családja. Azt mondta akkor is a társaság, nem fogadta a boricát, 50 lejt lehúzunk. Borica pénzed. Meg volt szavazva, igen, Itt a nem, főnökkel felhozták a többség témát, azt hogy mondta, neki hogy meg jó. volt csinálva. Én azt mondtam, hogy a többség dönt. És választunk. És volt mondva, hogy no, kiszavaz igennel, kiszavaz nemmel, sprawiedliwe to, többen azt mondták igen. Nem pedig csinálta. Takarítani, nem? A jó, de Nem kell egy gyere. a jó ember legyen lassú vagy. Számos ilyen Nem veszekedünk, Csabi, nem veszekedünk. Ez meg volt mondva. Többség, egy csoport, egy grup, többség határozott, tehát gondolom meg, hogy érzi magát az is. Hogyha úgy csinálnánk, hogy elvéglem a pénzét táncolunk, Azt mondom. Nem sokan gondolják ezt, csak 80%. de nem tudom azon nagy 80%. 270. Az meg van a donáció. Általában jó. Hát megkaptam mindenki a pénzét? Mindenki apró pénz neked. Azt mondta, vásd el, lekommentál. Ennek szeret az apró pénzt, látjátok a... Lásom, vastag a buksa. Ugye? Török.